Sziasztok! Megnézzük, hogy mit mutatnak a lapok a következő 48 órára. Szokás szerint 1-es csoport és 2-es csoport. És lássuk, kezdjünk is hozzá. Akik az 1-es csoportot választották számukra, mi érkezik? Miről lehet szó a következő 2 napban, ahogy megtalált téged a videó? Mi lehet itt? Nem biztos, hogy teljes egészében illik rád. Elképzelhető csak, hogy néhány mondat lesz az, ami fontos a számodra. Hát, szerintem nagyon szép lapok jöttek ki, mert hogy kijött a 8-as nagy arkánummal az egyensúlyozás, a botok 4-esével a lezárás, a korongok 9-esével a nyereség lapja, a kardok 9-esével a beavatkozás lapja, és a botok királynője, kardok 8-asa, ez a beavatkozás lapja. És ez alapján én azt gondolom, hogy ez egy olyan szituáció az életedben, ez lehet mind a munka, mind párkapcsolat, de inkább a párkapcsolatra, vagy hát kapcsolatokra érzem én ezt most, hogy lehetséges egy olyan kapcsolat az életedben, ahol már egy ideje próbáltad megtalálni a helyes egyensúlyt, hogy mennyit tegyél te bele, mennyit várj el a másiktól, úgymond, vagy mennyit tegyen a másik bele, és nem arról van szó, hogy te elvárod, hanem hogy ő neki, hogyha egyelő akarna lenni, akkor mit kellene még tenni. Ugyanakkor nem biztos, hogy ezt így tapasztaltad meg. Ezért úgy tűnik, hogy most valamiféle lezárás következik ebben, és nem biztos, hogy a kapcsolat lezárása. Lehet, hogy te magadban olyan elhatározásra jutsz, hogy belátod, hogy te többet tettél ebbe a kapcsolatba, és nem jön az a többlet, amit te várnál, és belátod ezt, és ezzel azt is belátod, hogy ez nem vezet célra. Akkor változtatni kell, és innentől kezdve lezárod magadban ezt én mindent is odaadok magamból, én mindent áldozatot meghozok, csak azért, hogy a kapcsolat működjön, mert látod, hogy nem működött eddig sem, hiába volt meg ez az egyensúlyozás a részedről, nem hozta meg a várt eredményt. Viszont ezzel a lezárással, ezzel a belátással, hogy talán nem ez a követendő út, vagy nem vagyis ez az út nem hoz nyereséget a számodra, nem hozza azt a várt eredményt, amit te szeretnél. Ezzel így megváltoztatod a hozzáállásodat a kapcsolathoz, és a benned lévő lendületet és a benned lévő tüzet, a szenvedélyed, a fókuszod, azt máshova helyezed. És ez tudja meghozni azt az eredményt tulajdonképpen, amit te szeretnél. Erre lenne szükség ahhoz, hogy ez az egyensúlyozódás, ez létrejöjjön, tehát, hogy helyreálljon az adok-kapok egyensúlya ebben a kapcsolatban. És bár nehéz elhinni, hogy erről van szó, vagyis, hogy így működik egy kapcsolat, de hogyha te hátrébb lépsz, akkor tud valójában ez a kapcsolat
egyensúlyba kerülni. Ha mégsem kerül egyensúlyba, akkor onnantól kezdve egy másik döntéshelyzetbe kerülsz, tehát hogyha még egy hátrébb lépés sem eredményezi azt, hogy az egyensúlyi helyzet az létrejön, akkor más lesz az elgondolkodtató szituáció, de itt most mindenképpen erről szólnak, hogy te veled mi történik, hogy te hogyan tudod ebben a jelenlegi helyzetedben a magad számára legmegfelelőbben alakítani az életedet. És a végén a botok királynője van, ami azt mutatja, hogy nagyon fontos az, hogy a benned lévő tüzet, a benned lévő elkötelezettséget mire használod, mire fókuszálsz vele, minek adod te az energiádat, mert ez pillanatnyilag módosítást igényel. Ez az, ami felhívja a figyelmet arra, amiről az előbb beszéltem, hogy vagy egy helyzetbe is el kellene gondolkodni rajta, hogy tényleg jó-e az így, tényleg az egy kapcsolatnak a lényege, hogy az egyik fél beleteszi állandóan, amit beletesz, a másik meg csak vár, vagy várja a sülcgalambot, vagy lehet ezen változtatni. Na most lehetséges, hogy ettől ez a kapcsolat még nagyon jól működne, csak éppen az évek, vagy az évtizedek során, vagy a hónapok során a másik fél mondjuk belekényelmesedett ebbe az állapotba. És őszintén szólva, ha magadban nézel, akkor nem biztos, hogy ezért őt lehet hibáztatni, mert ezzel az állandó elkényeztetéssel a másik felet, hát mi kényszerítjük arra, hogy ő lustává váljon és eltonyuljon benne. És itt most ez a magadban nézésre lenne szükség ahhoz, hogy ezeket a lezárásokat magadban, a saját indítékaidban megvizsgáld, és azt mondd, hogy hát ez nekem nem egészséges. Amikor viszont ilyen szituáció van, hogy a másik személy mondjuk belekényelmesedett ebbe a helyzetbe, akkor hát sokkal nehezebb ebből őt felrázni, mint ha például egy újonnan induló kapcsolatnál még nem szokhatod hozzá ahhoz, hogy te ennyit raksz bele, mert ha egy újonnan induló, hát viszonylag friss kapcsolatról van szó, akkor ott, ha te visszalépsz és kiveszed az energiádat belőle, akkor azt ő nagyon hamar meg fogja érezni, és nagyon hamar tud rá reagálni. A másik esetben viszont ott okosabb taktikára van szükség, hogy hogyan csináld azt, hogy fölébreszt, hogy másképp alakuljanak a kapcsolatok, de ez is benned van, tehát megvan benned minden lehetőség arra, hogy megváltoztasd, és nyereségessé alakítsd, pozitív, összességében a számodra pozitív eredményt hozó kapcsolattá alakítsd azt, amire most éppen gondolsz, és ennek benned van a megoldás kulcsa. Köszönöm szépen, hogyha itt vagy, ha megnézed a videót, ha lájkolsz, ha nem vagy feliratkozva, akkor kérlek, iratkozz fel, írd meg a véleményedet, hogy ez téged hogyan érint, meg is oszthatod a videót, és minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok! És akkor lássuk, hogy a kettes csoportot választók, ők nekik, az ő számukra milyen lapok érkeznek, mi az, ami következik a következő 1-2 napban. Milyen energiák vagy események következnek a kettes csoportot választók számára. Hát itt nem csak energiákról van szó, úgy tűnik én nekem,
hanem itt egy leckéről, amit az élet leckéztetéséről van szó, úgy tűnik nekem. Ugyanis kijött a botokásza, az érmék négyese, a kardok hetese, az érmék apródja, és a kardok négyese. A kardok hetese az, ami az élet leckéje, és utána az érmék apródja következik, ami egy új tanulást, egy új ismeret elsajátítását jelenti leginkább, és ebből a hazudozós, nem őszinte kardok hetes által mutatott energiákból tanulhatsz. Mert itt a botokásszával indítunk, ez egy olyan lehetőség kínálkozik a következő 2 napban számodra, ezért nyitott szemmel célszerű járnod, hogy bizonyos ragaszkodásaidat azt fel tud hagyni. Mert ezek a ragaszkodások nagyon sok esetben csak illúziók, csak olyan személyekhez kötődnek, vagy olyan eseményekhez, olyan mintákhoz kötődnek, amelyek nem igazak, amelyek nem valósak, hanem hazugság van mögötte, becsapás van mögötte, átverés, és neked ebből kellene úgymond felébredni, és ezeket felismerve, megtanulva a leckét, kigyógyulni ebből a hiszékenységgel párosuló ragaszkodásodhoz. Tehát, hogy én nagyon sok esetben látom azt, hogy a gyerekkorban megtanult dolgokhoz fogalkörömmel ragaszkodunk, és nem jövünk rá, hogy közben óriásit változott a világ. Arra sem jövünk rá például, hogy vannak olyan szokások, amelyek az elmúlt nemzedékek során működtek mondjuk a családban, a közösségben, abban a társadalmi közegben, ahol te mozogsz, viszont nagyon sok esetben ott igazából a szőnyeg alá söprés technikáját alkalmazták, nem nevezték nevén a problémákat, hanem próbálták elkendőzni, próbálták elkerülni a botrányt. És ez oda vezetett, hogy rengeteg probléma gyűlt fel energia szinten a térben. Azzal együtt is, hogy itt szokássá vált mondjuk egy családban, egy közegben a apró füllentés, vagy a nagy füllentés, vagy az, hogy nem mondjuk meg a másiknak, még családon belül sem, hogy mit gondolunk róla. Mert ha megmondjuk, akkor megsértődik. És például ezt a fajta ragaszkodásra gondolok én itt most, hogy azért, mert ez így szoktuk a családban, ehhez ragaszkodunk, viszont ennek a elengedésére nyílik alkalom, és nem azt mondom, hogy most kell megmondani, vagy nem azt mondom, hogy vitát kell belőle keríteni, hanem azt mondom, hogy felismerni, megtanulni belőle a leckét, kigyógyulni, és majd egy ügyes tálalással, vagy egy olyan alkalommal, amikor arra adódik konkrét lehetőség, hogy ezt meg lehessen beszélni, akkor ezt kimondani. Tehát most nem azt érzem, hogy most kell helyre rakni a dolgokat, hanem a felismerésre adódik kiváló alkalom, és ennek a
megértésére, hogy működünk, hogy mi az, amit nem biztos, hogy jól csinálunk. Én ezt látom ezekből most, mindenképpen egy nagyon hasznos lehetőség adódik, amivel ha élünk, akkor egy gyógyultabb állapotunkba tudunk kerülni, hanem az is megfelelő, csak akkor éljük tovább az eddigi mindennapjainkat. Köszönöm szépen, hogyha itt vagy, köszönöm, hogyha a lájkolsz, ha feliratkozol, mert még nem vagy feliratkozva, köszönöm, ha megírod a véleményed, megosztod a videót, és mindannyiótoknak minden jót kívánok, sziasztok!